elpusztítottuk. A Kajvó horgászbotgyárral való rendkívül sikeres együttműködésünk a legjobb példája annak, hogyha az ember kellően céltudatos, tudja, hogy mit akar, ért a szakmájához, és ehhez megtalálja még a megfelelő gyártót, akkor közösen együtt nincs elérhetetlen cél. Az együtt létrehozott rendkívül magas minőségű horgászbotjaink iránti igény minket is megdöbbentett. 2025. októberében kerültek elsőként forgalomba a nagy távolságú horgászathoz kifejlesztett nagypontyos horgászbotjaink, majd ezt követték a távdobó féderbotok, míg 2026 év elején végre megérkeztek az extrém igénybevételre tervezett folyóvízi féderbotjaink is. Mi tudtuk jól, hogy ezek a horgászeszközök brutálisan jók. Nem véletlenül fektettünk bele ennyi időt, energiát a fejlesztésükbe, a tesztelésükbe, és nem véletlen kerültek relatíve ilyen későn forgalomba. De minden belefektetett idő mit sem ér, ha végül a vevő, aki kézbe veszi, nem értékeli mindezt. Na és ezután jött az igazán kellemes meglepetés, ugyanis azok, akik bizalmat szavaztak ezeknek a horgászbotoknak, azok, akik kipróbálták, saját maguk tapasztalták azt, hogy minden eddigitől könnyebben tudnak akár mondjuk a boilis nagy távolságú horgászathoz fejlesztett horgászbotjainkkal dobni, vagy a távdobó féderbotjainkkal az eddigi kinkeserves 90-100 métert könnyedén felülmúlták és dobtak 110-120-130 métert, arról nem is beszélve, hogy mondjuk az Extreme 500 River folyóvízi féderbotunkkal, amellyel akár 500 grammot is be lehet vetni, valóban nem törik el, mikor ekkora súlyt akasztotok a végszelékre. Szóval mindez nem üres ígéret, hanem amikor ti magatok tapasztaljátok, hogy ez működik, akkor utána olyan mennyiségű pozitív visszajelzést kaptunk, mint még eddig talán soha. Na ez ad újra erőt, energiát és lendületet ahhoz, hogy tovább haladjunk ezen az úton. De a közös munkánknak még mindig nagyon az elején járunk, bár nem kérdés, hogy a háttérben folyamatosan zajlanak a fejlesztések, a tesztelések, a próbák. Ezekről már több kisebb-nagyobb filmben is hírt adtunk, és örömmel mondhatom, hogy hamarosan végre megérkeznek a Gold Method féderbotok. Megérkeznek a halcsapergetőbotok, és még számos egyéb meglepetéssel szolgálunk, amelyeket hamarosan látni fogtok. Ez megadta magát. Elpusztítottuk. Termékpalettánk, legyen szó a saját haldorádó, vagy pedig a webáruházukban található egyéb termékek köre folyamatosan változik, fejlődik, alkalmazkodunk a kor igényeihez és a megváltozott horgászati trendekhez. Meggyőződésem, hogy hazánkban rövid időn belül a pergetőhorgászat lesz a harcsahorgászat mellett az egyik legnépszerűbb módszer. És ez főként a fiatalabb 30 év alatti horgászoknál figyelhető meg ez a tendencia, akik sokkal jobban szeretik a dinamikusabb, pörgősebb, mozgalmasabb horgászati módszereket, egyre kevesebben akarnak leülni és órákat egy adott helyen dekkolva a halat várni. Szokták mondani, hogy az élet a legnagyobb rendező, és gyakorta olyan lehetőségeket kínál, amely az ember hirtelen nem is tudja, hogy hogyan reagáljon. Nyilván, aki kellően nyitott, felkészült és céltudatos, az él ezekkel a lehetőségekkel. Hát én is ezt tettem, és képzeljétek el, hogy az elmúlt évben megismerkedtem az Ekuda nevű gigafaktorival, én csak így nevezem őket. Ez egy 4 hatalmas gyárból álló horgászcikk gyártó cég, csoport, amelynek van saját horgászbotgyára, van saját orsógyára,
van saját műcsali gyára. És van egy apró cikkeket előállító saját gyáruk is. A világ legnevesebb márkáival dolgoznak együtt, legyen szó az Amerikai Egyesült Államokról, Japánról, Dél-Amerikáról vagy Európáról. A fő specialitásuk az a pergető horgászbotok és a pergető horgász orsók gyártása, és hát nyilván az ehhez kötődő rendkívül széles szortimentben előállított műcsalik hihetetlen tömkelege. De emellett a másik fő specialitásuk az a féderhorgászbotok. Több mint 20 éve gyártják ezeket az eszközöket, és amikor a gyárukban tettem először látogatást, lenyűgözött az, hogy milyen rendkívül magas minőségben, milyen precizitással és aprólékos odafigyeléssel készítik mindezeket. Amikor a gyár központjában először tettem látogatást, akkor szembesültem vele, hogy sehol az eddigi horgászati gyártó cégeknél tett látogatások során sehol nem láttam olyan nagy létszámú kutató, fejlesztő és mérdök gárdát, akiknek a feladata, hogy elsősorban a megrendelők igényeit maximálisan kiszolgálva olyan eszközöket fejlesztenek, amelyek természetesen minden körülmények közepette a maximálisat hozzák. De ezáltal, hogy ők a világ minden pontjáról kapnak fejlesztésre váró igényeket és információkat, olyan nagy tudásbázist alakítottak ki, amellyel szó szerint nincs lehetetlen. De amire különösen büszke vagyok, hogy még ennek a csapatnak is tudtam újat mutatni, és kialakult időközben egy olyan közös kutató és fejlesztő munka, amely során a több évtizedes horgásztapasztalatomat rendkívül nagyra értékelve, és azt felhasználva olyan eszközöket tudunk majd a közeljövőben forgalomba hozni, amelyek igazi világújdonságnak fognak számítani. Jó néhány alkalommal jártam már a gyárban, és kifejezetten jó kapcsolatot sikerült kiépíteni a cég vezérkarával és tulajdonosával. És a legutolsó látogatásom során egy olyan megtisztelő ajánlatot tettek elém, amelyre örömmel mondtam igent, hiszen felajánlották azt, hogy Magyarország, illetve a környező országok, összesen 10 európai országban kizárólag mi lehetünk az ECUDA márkajelzésű termékek kizárólagos forgalmazói. Újabb hatalmas lépés cégünk életében, hogy egy stratégiai partnerrel, Kína egyik meghatározó, rendkívül magas minőségű horgászbotokat és egyéb eszközöket előállító cégével tudtunk megállapodni, és megkaptuk elsőként az általuk előállított ICUDA márkajelzésű termékek Európában 10 országra történő kizárólagos forgalmazási lehetőségét. Azonban ez a fajta stratégiai együttműködés nem csupán ebben merül ki, hanem újabb, közös fejlesztésű horgászbotok és egyéb termékek fognak a jövőben megjelenni. Az erről készült plakett, amely ezt igazolja, hogy mi forgalmazhatjuk a termékeiket, illetve együtt dolgozhatunk velük, azt most átadja nekem a kereskedelmi igazgató. Az a hát. A több ezer darabot számláló kínálatuk a pergetőhorgászathoz van optimalizálva, minden megtalálható, ami ehhez a módszerhez szükségeltetik, és teljesen mindegy, hogy ez tengeri, vagy pedig édesvízi horgászatról szól. Én ebből a rendkívül széles szortimentből elsőként azokat a pergető horgászbotokat választottam ki, amelyek itt előttem láthatók. Biztosra veszem, hogy ezek tökéletesen alkalmasak a hazai, illetve európai pergető módszerekhez egyaránt, legyen szó az ultralight pergetésről, a közepesen erős dzsiges süllőhorgászatról, vagy akár a legextrémebb harcsapergető horgászatról. Ez az elérhető kínálatnak csupán egy része, de jól látod, hogy ezek között is vannak hagyományos peremfutósóval használható pergetőbotok, míg vannak revolver nyíllel ellátott, casting, multisósóval használható horgászbotok is.
Ezen termékek részletes, precíz leírásait és bemutatóit a webáruházunkban megtaláljátok. Mivel közvetlenül a gyártótól vásárolunk, mivel mi vagyunk a kizárólagos forgalmazói ezen termékeknek 10 országban, így olyan árakon sikerült ezeket az eszközöket megvásárolni, amelyeket más, hasonló karakterű, felszereltségű horgászbotokkal összehasonlítva messze a legkedvezőbb áron tudjuk adni. Ha az itt látható pergető horgászbotok bármelyike felkeltette az érdeklődéseteket, további információra van szükségetek, látogassátok meg a Haldorádó webáruházát, mindent megtaláltok, ha pedig kézbe szeretnétek venni, gyertek el Kiskunhalasra, a Haldorádó centrumba, vagy pedig keressétek a viszontradó partnereinknél.